Akkor lenne Csináljunk egy szomorúképet tényleg. Tényleg csináljunk egy ilyen lehagyott. Ilyetet csináljunk ilyetet. Elküldjük Tominak. Lehagyott a Szomorúkép nem akar összejönni sehol. Mindenki letesígye fejét. Na, üljön mindenki oda gyorsan. Nem esik az eső a kurva élet. Éjjel rohanjunk. Ha itt a motorok ülőrúgnának a dominóval, akkor lenne szomorúkép. Szomorú gyerekek, mindenki mit csinálja? Sova kell rohanni. Gyere oda. Na, én magamat látom, hogy borzasztó. Menjünk ebédelni. Rohanjuk meg! Most következik a munkáikat, beszéljük meg. Végül is rengeteg sokan magolnak, most van szerintem 40. Meddig van a határpont? Mert ugye ezt A Rédics. Időben. Délután 4 óra? 4 óra. Azt is körülbelül. 16. Majd a 9 óra! Ne röhög, mert nem lehet hallani. Túlságot próbálni. Maradjál már, nem igaz. Mekkora szünetek vannak közben, 20 perces vagy másfél órás, mert mondjuk akkor nyilván kevesebbet. Én azt mondom, hogy a kajában több idő elmegy, inkább akkor menjünk.